Fenntartható és költséghatékony termálvíz visszasajtolás kútkiképzési technológiájának kifejlesztése. Ezzel a címmel zajlik jelenleg egy GINOP projekt, amelynek kedvezményezettje egy földtani kutatásokat végző pécsi cég. A programot Csicsák József, a vállalat műszaki igazgatója ismertette. Gyakorlatilag ez egy nagy probléma, hogy a konszolidálatlan laza homokkövekben homokkövekbe a víz visszasajtolásnak a technológiája nehézkes, bonyolult, gazdaságilag gyakran nem kifizetődő. Ez az együttműködés azért jött létre, hogy ezt a visszasajtolási technológiát fejlesszük. Ugye ez két ipari vállalat, illetve az a Pécsi Tudományegyetem, tovább egy KKV kis K+F-fel foglalkozó társaságnak a konzorciuma. Mi magunk, az ipari vállalatok azt reméljük ettől a projekttől, hogy azok a tudományban, technológiai fejlődésében létrejövő gyorsan képződő információk minél előbb beépíthetők legyenek a gyakorlatba. A fúrási kivitelezéssel foglalkozó Rotakva Kft. Vagy a Mecsekérc, aki geotermikus rendszerek tervezésében, megvalósításában érdekelt gyakorlatilag. Nekünk fontos, hogy ezek a technológiákat minél gyorsabban és a legmodernebb technológiákat be tudjuk építeni a gyakorlati munkáink során. Tulajdonképpen ez az együttműködésnek ez a célja, ezért jött létre, és tulajdonképpen ez az együttműködés így alakult ki az egyetemmel, és azt mondom, hogy jelenleg itt a projekt vége felé, hogy ez egy sikeres együttműködés, és reméljük, hogy tovább lehet majd valamilyen más, akármilyen más szinten is folytatni. De milyen pozitív hatásai lehetnek a jövőben, ha fejlődik ez a technológia? Ez gyakorlatilag az üzemeltetőknek jelenthet, tehát akik geotermikus célra vesznek ki termálvizet, ezeknek a, hogy mondjam, egy gazdasági haszon, hogyha ezek a rendszerek kevesebb karbantartást igényelnek, alacsonyabb energetikai igényel, tehát kvázi költséghatékonyabban működtethetők. Tehát gyakorlatilag ez mindenképpen a fenntarthatóságot és a hatékonyságot növeli hosszú távon az üzemeltetők szempontjából. Mint azt Csicsák József is említette, a Pécsi Egyetem mint konzorciumi partner vesz részt a projektben. Kovács János beszél stábunknak a részletekről. A projektet úgy raktuk össze, hogy annak a mondjuk úgy alapkutatás és egyéb analitikai részét tudja adni hozzá az egyetem, azon belül is a Szent Ágatai Kutatóközpontnak a környezetanalitikai és geoanalitikai kutatócsoportja, amely laborokban most itt is állunk éppen az egyikben, és ezekhez a mérésekhez mi inputot adunk a projekthez, ami azt jelenti, hogy az adott kőzetek, ahova a vizet igyekszünk visszasajtolni, azoknak a kőzeteknek az ásványtani kémiai adatait tudjuk megadni, vagyis hogy milyen ásványokból áll a kőzet, milyen egyéb más fizikai paraméterei vannak ezeknek a kőzeteknek, illetve mindemellett, hogy milyen olyan kémiai reakciók játszódhatnak le egy visszasajtolt víz és az adott kőzet, ahova visszasajtoljuk, azok között, ezeknek tudjuk mi megadni az adott paramétereit. A program keretében eszközbeszerzés is történt. A mi műszerfejlesztésünk ennek megfelelően a mögöttem látható nagyfelbontású pásztázó elektronmikroszkóp volt az egyik ilyen, amit ebből a projektből tudtunk beszerezni, illetve a másik laborban látható két műszer, egy kaloriméter és egy reométer műszer, amiket szintén ebből a projektből vásároltunk meg. Különböző anyagokat, különböző paraméterek alapján vizsgálnak a szakemberek. Vizsgálunk folyadékokat, ugye az a bizonyos reométeres technológia, amelyben úgynevezett géleket vizsgálunk. Ezeket a géleket használják egy adott visszasajtolás előtti munkálatokhoz. Egyfelől azt vizsgáljuk, ezeknek az adatait aztán továbbítjuk a Geochem Kft. Felé, akik tovább méricskélnek ezeket az adatokat felhasználva. A másik műszerünk ugye a kaloriméter, amit említettem. A kaloriméterben
pedig kőzet darabokat vizsgálunk, amely kőzet darabokat elárasztunk ilyen termikus, geotermikus vízzel, és ennek megfelelően emelve a hőmérsékletet és a nyomást, meg tudunk nézni úgynevezett entalpia értékeket, vagy exotem-endotem folyamatokat, egyebeket. Ezeknek az adatait is tudjuk továbbítani megfelelő további mérésekhez. Azon kívül röntgen diffraktométerrel megméricskéljük az adott kőzeteknek az ásványtani összetételét, milyen ásványokból állnak ezek a kőzetek, illetve a pásztázó elektromikroszkóp, amit mögöttem látható, azon pedig a nagy felbontás azt jelenti, hogy mikroméretek és nanoméretek szintjén tudunk hihetetlen csodás képeket látni ezekről a kőzet belsejében található pórusokról, pórustorokról, és mindemellett pedig kémiai, tehát elemanalitikai információkat is kapunk ezekről, vagyis pontosítani tudjuk azt, hogy az adott ásvány mondjuk milyen elem dominanciával rendelkezik, ami szintén fontos ahhoz, hogy megértsük ezeket a kőzet és víz közti kémiai reakciókat. A pályázat egyébként egy közel 1,5 milliárd forintos támogatásnak köszönhetően valósul meg. A 2017-ben indult együttműködés idén november 30-án zárul, de a felek bíznak a további sikeres közös munkában.